Mindenkinek köszönöm, hogy itt vagytok. Nem tudom, hogy tegeződhetünk el. Igazából ez megszokássá vált már nálunk, úgyhogy akit esetleg ez zavar, attól elnézést kérek. Az képzelje azt, hogy magázódunk. Mindenkit üdvözlök itt a Movagával kapcsolatos kis tájékoztatóval kapcsolatban. Arra kértek a mai nap, hogy beszéljek egy kicsit a cégről, a Movagáról, a logóról, és arról, hogy miért is vagyunk itt. Úgyhogy ezzel kezdeném. Mi vagyunk ugye a Movaga. Azt kell rólunk tudni, hogy gyakorlatilag a gyógynövények szeretete és az emberek szeretete az, ami minket a leginkább inspirál, és azért készítettük el ezt a vállalatot, hogy minél több embernek egy olyan újfajta megoldást, ugye az egészségügyi dimenzióját tudjuk odaadni, amire nagyon nagy szükség van a mai világban. Nekünk egy nagyon fontos hitvallásunk az, hogy a gyógynövények azok valóban működnek, nem véletlenül vannak 5000 éven túli feljegyzések róla, és hogyha ezt kombináljuk a legmodernebb orvostudományi és gyógyszeripar által használt technológiával, de ugyanúgy maradunk a gyógynövények oldalán, akkor egy hihetetlen jó erős kombinációt kapunk, amivel nagyon sok ember számára tudunk olyan megoldást kínálni, amit lehet, hogy már évek óta keresgél, csak eddig nem volt rá megfelelő termék a piacon. Ezért próbálunk mi a lehető legmagasabb minőségben és a legmodernebb technológiával olyan termékeket előállítani az önök számára, ami a mindennapokban könnyen használható, könnyen hozzáférhető, és gyakorlatilag nem okoz túl nagy fejfájást a beszerzése sem. A Movagáról két mondatot elmondanék, hogy miért az a jelünk, ami. Ezt mindenki látja a monitoron, de itt van egyébként mögöttem is. A Movagáról azt kell tudni, hogy azért van ez a 3 kör rajta, amit látnak, mert gyakorlatilag ez akkor vagyok kerek egész, hogyha a Szent Háromság működik, ugye test, lélek, szellem együtt gyógyul. Hogyha ez mindig az ránk, és ez együtt tud emelkedni, akkor nagyon jól érezzük magunkat. Amit középen látnak, ugye jelecskét, van, aki azt mondja, hogy kis angyal, ez is igaz lehet rá, de amit középen látunk, illetve az Imhotepnek, a világ egyik első orvosának volt a jele, és mi azt egy picit átmasszíroztuk, rajta volt 2 kígyócska, azt levettük, és egy vortexet raktunk rá. A vortexről azt kell tudni, hogy az egyetlen olyan forma a világon, amit ha folyóvízbe teszünk, akkor felfele halad, tehát árral szemben képes úszni. Ugye ezen a piacon, ahol mi dolgozunk, elég nagy az ár, de hál' Istennek elég szépen úszunk velük szemben. A Movaga mit is jelent valójában, amit a legjobb barátainknak szoktunk kívánni, ugye szilveszterkor, hogy egészségben, boldogságban, gazdag új évet kívánok neked, és ez pont ezt jelenti, hogy most vagy gazdag. Azt kívánom neked, hogy most legyél egészségben, boldogságban, szeretetben, jókedvben, derűben, még akár pénzben is egy gazdag életed legyen, és hát ehhez kínál megoldásokat a Movaga. Hogyha tovább lépünk, akkor egy pillanat, csak a léptető most jelen pillanatban nem üzemel. Mindenkinek tovább lépett, egy bólintással látom. Jó, szuper. Itt van az első termékünk, ugye a shake. Mit kell tudni a shake-ről? Azt, hogy egy elég különleges összetételű termékről van szó. A gerincét 3 fehérje forrás alkotja. Rizsfehérje, favabab és borsófehérje izolátum, hogy ne okozzon problémákat. Miért fontos ez? Azért, mert ezáltal egy elég hosszú elnyújtott felszívódást tudunk elérni, megfelelő minőségű és mennyiségű fehérje forrással, annak érdekében, hogy a sejtjeink és az izmaink tudjanak növekedni. Ezen kívül van benne makagyökérkivonat, van benne inulinrost, ugye az cikóriagyökérből van kivonva, B-vitamin komplex, és van benne 5 olyan szabadalmaztatott összetevő, ami párját ritkítja. Az egyik például egy Cambridge-i kutatóközpont által kifejlesztett Actibio nevű termék. Róla azt kell tudni, hogy gyakorlatilag 24 hónapon keresztül teljesen hőstabil tud maradni. Ez nagyon fontos, mert ugye a legtöbb prebiotikumot ugye hűtve kell tárolni. Ez nem minden esetben sikerül, sokszor már a szállításnál ez a elvárás el szokott bukni. Tehát onnantól kezdve hiába vásárolom meg, sajnos nem azt érem el vele, amit szeretnék. Ellenáll egyébként a gyomorsavnak. Ez azért nagyon fontos, mert
képes arra, hogy átjusson és valóban ott hasson, ahol szüksége van rá. Ráadásul spóraképző, tehát teljesen máshogy szaporodik, mint a hagyományos bélbaktériumok. Ugye legtöbbször egy hűtött oldatban kapjuk meg ezeket, és gyakorlatilag rá van írva, hogy fénytől óvni kell, hőmérsékletváltozástól óvni kell, ugye 10 fok alatt tartsuk. Na most gondoljuk bele, hogy ezt beviszünk egy 36 fokos szervezetbe, egy gyomorsav közé. Mi marad belőle? Ugye? Nem éri el a célját sajnos nagyon sok esetben. Ő pedig rendkívül stabil marad, és 15 milliárd bacillus koaguláns tartalmaz, ami nagyon sok féle emésztési problémán tud nekünk segíteni. A következő összetevőnk a Degizyme. Degizyme-ról azt kell tudni, hogy ez egy 5 féle emésztőenzimet tartalmazó multienzim komplex. Miért fontos ez számunkra? Azért, hiszen hogyha az embernek elkezd felborulni az enzim háztartása, akkor annak előtte meg tud tenni például a csípősebb ételeket, a zsírosabb ételeket, nem volt semmi problémája, mert megvolt a megfelelő lebontó enzim. Például a lipász, hogy lebontsa a zsírokat. De hogyha ezekből az enzimekből túl sokat veszítünk, akkor bizonyos ételekre úgy érezzük, hogy allergiások leszünk, vagy kellemetlen diszkomfortérzetünk lehet. Ezért volt nekünk nagyon fontos, hogy a megfelelő emésztési metódust helyre tudjuk állítani. Ehhez elengedhetetlen a Degizyme 5 féle komplexe. Egyébként még cellulázis van benne, amit mi nem is igazán termelünk. Ezért van az, hogy a kukorica az ugye nagyon szépen tovább haladt a távcsatornán, és másnap szépen távozik anélkül, hogy neki olyan baromi nagy problémája lenne. Viszont az a baj, hogyha megvizsgáljuk azt, hogy a kukorica mennyi mindenben van már jelen az életünkben, akkor egy egészen elképesztő számot fogunk kapni. És hogyha még hozzáveszünk azt is, hogy mennyi minden vegyszer éri a kukoricát, még az asztalunkra kerül, akkor viszont egy horrorfilmen érezhetjük magunkat. Úgyhogy, és sajnos a legtöbb vállalatnak a kapszulahelye is abból készül. Úgyhogy ez egy óriási nagy probléma, és sok esetben egyébként bélgyulladást okoz, aki nem tudja jól megemészteni. Ezért próbáltunk erre is figyelni. Egyébként nagyon jó, hogy a reflux ellen, emésztési zavarok ellen koleszterin szint és májepehónyak haslámirigy támogatásra is alkalmas, és nagyon sokat tud abban segíteni, hogy tényleg az autoimmun eredetű problémák, ami a bélrendszerben keletkezik, a nem megfelelő emésztés miatt, az is tudjon csökkenni. Ezen kívül van benne egy Slendakor nevű összetevő. Mit kell róla tudni? Az, hogy ez gyakorlatilag háromféle növénynek a kivonata, és nagyon sokat segít nekünk abban, hogy az úgynevezett barna zsírrétegünk, ami egy különleges dolog a szervezetünkben, hiszen a hőháztartásunkért felel, illetve azért, hogy a zsigeri zsírok, illetve a fehér zsírok megfelelő mértékben legyenek feldolgozva és távolodjanak el a szervezetünkből. Ráadásul ezen kívül még elnézést, csak egy olyan helyen vagyok, ahol van némi hang. Azért hívják barna zsírnak, mert nagyon magas a vas tartalma. Ráadásul képzeljék el, hogy picit hasonlít az izomhoz, és rendkívül jó funkciókat lát el. És hogyha megfelelő a barna zsírrétegünk, ami egyébként születéskor és gyermekkorunkban nagyon magas, aztán mivel ugye hűtött házban lakunk nyáron, télen meg fűtöttben, és most már normálisan fel vagyunk költözve, nekünk ez a barna zsírunk ellustul. Ez 1% alá esik vissza, és képzeljék el, hogyha ezt vissza tudjuk állítani megfelelő szintre, akkor a klinikai vizsgálatok bebizonyították azt, ahogy látják, hogy 6-szor hatékonyabb tud vele lenni a diéta. 4-szer jobb a BMI index javulás. Amit még tudni kell, van benne egy Apreflex nevű összetevő, ami abban tud nekünk segíteni, hogy az ízületi panaszaink enyhüljenek. Sajnos nagyon fiatal korban már előfordul az, hogy ízületi panasszal él az ember. Régen csak ugye 70 felett beszélgettünk erről, amikor ugye a nagyapánknak a kapa nehezen indult el a kezébe, de aztán ahogy bejáratta, ment tovább, ugye, mert hát ők halhatatlanok voltak. Sajnos most már, hogyha elbeszélgetünk egy 30 éves fiatalemberrel, már nem hajol le, mert fáj a háta. Ugye? Ez nem annyira jó, és emiatt sajnos kerüljük a mozgás egy részét. Ráadásul az a baj, hogy emiatt sokszor nem megfelelő a testtartásunk is, és kopások alakulnak ki a szervezetben, ami valójában tényleg tud fájdalmas lenni. Ebben segít nekünk az Apreflex, hogy az ilyen jellegű fájdalmakat is helyre tudjuk rakni, és hosszú távon védjük az izületeinket.
Ezen kívül van benne egy Nutricog nevű összetevő, ami pedig a mentálhigiéniánkban sokat tud segíteni, hogyha megnézik a klinikai vizsgálatok eredményét, akkor a rövid távú memória 1,4-szeresére tud nőni, a hosszú távú memória az 2,3-szorosára, de például nagyon fontos, hogy a fókusz és a koncentráció 11,5-szeres javulást mutatott. Miért fontos ez, hogy ez benne legyen ebben a termékben? Azért, mert amikor az ember gyakorlatilag csinál egy, hogy úgy mondjam, méregtelenítést a szervezetében, és elindul egy másik úton, akkor a tápcsatornából, illetve a májból és a belső szerveinkből nagyon nagy mennyiségű elraktározott méreganyag tud bekerülni a véráramba, ami némileg toxikus, és elég gyorsan eljut az agyig. És ugye nagyon sokszor a fogyókúráknál ott van a probléma, hogy elkezd valami, de óriási koncentrációkiesés van, nem tud figyelni a munkahelyén, ingerlékeny lesz, feszült lesz, és igazából nem amiatt van, mert mondjuk a diéta nem megfelelő, hanem túl sok toxin távozik a szervezetéből, és hát nem megfelelő módon tudja lereagálni. Úgyhogy nekünk ezért volt fontos, hogy a Duplikov is benne legyen ebben a termékben. Rendkívül sokféleképpen el tudják készíteni ezt a séket. A teljes kávétól kezdve a gyümölcsökön át a kakaós verzión mi szoktunk belőle csinálni hamis tiramisút, szoktunk belőle csinálni palacsintát, sok mindent, de ezt csak néha és élvezeti értéket kielégítés céljából. Hagyományosan egyébként 2 deci hideg vízben szoktam elkeverni a sékünket, és gyakorlatilag úgy fogyasztom, de hogyha valakinek nyilván ez unalmas, akkor néha fel lehet dobni azzal, hogy egy picit máshogy isszuk. De egyébként a legjobb módszer az, én a reggeli sékemet általában kávéval iszom, és akkor olyan, mintha az ember inna egy jó kapucsinót, meg se érezte azt, hogy valami hiányérzete lenne, vacsorára pedig általában kakaósan szoktam inni, hiszen majd beszélek róla, abban is van egy-két nagyon jó dolog, ami hozzásegít minket a jó alváshoz. Hát ez én volnék, hogyha az első képpel összevetik az arcomat, akkor megérkezett újra az állam, ami nem látszódott már, és hát elég tetemes mennyiségű zsírszövettől sikerült megszabaduljak, úgyhogy hát ez nekem nagyon-nagyon sokat segített. De ha megnézik a többi képet, akkor láthatják, hogy milyen fantasztikus átalakulások vannak itt a csapatban. Egyébként cukoranyagcsere problémánál is nagyon jó javulásokat látunk. Ez a kedves hölgy, úgy tudom, hogy 11-es cukor körüli értékekkel szenvedett, vagy akár azt hiszem lehet, hogy 13 is volt neki elég sűrűn, és most már hál' Istennek stabilizálódott. Nem mi vagyunk csoda, az önök szervezete a csoda, de ha megfelelően tisztítjuk és tápláljuk, akkor van esélyünk arra, hogy jól működjön a dolog. Hát itt ezt a derékbőséget érdemes figyelemre venni, és hogy micsoda változás van, és a vázizomban is. Hogy az első képen mennyire kilógnak a lapockák, nem megfelelő a tartás, a vázizom szerkezete, és a második képen gyönyörűen helyreállt. Tehát itt azért a szervezetnek a tartása és az izületi problémáknak a múlása is sokat segít ezen. Tehát nem csak azt kell nézni, hogy mekkora a kerület, és ezért óvaintek mindenkit attól, hogy csak csupán a súllyal foglalkozzon, hiszen az izom az sokkal nehezebb, mint a súly. És hogyha valakinek van egy olyan jellegű mérőműszere, súlymérőműszere, ami mutatja a szervezetben előforduló vízmennyiséget, az izomtömeget, a csonttömeget és a zsírtömegnek a százalékos együttállását, akkor óriási meglepetést fogunk észrevenni, hogy az izom, a vázizom, az milyen gyorsan fejlődik. És hát hál' Istennek a narancsligetek is szépen múlnak. Úgyhogy nagyon sok sikeres, még férfi fogyasztónk is van, amire nagyon büszke vagyok, mert a férfiak olyan ritkán nyitottak erre. És nézzék meg, ami meg szintén meglepő, vagyis hát mi így terveztük, de nagyon örülök, hogy tehát nekünk csak annyi volt a terv, hogy ne lógjon a bőr. Leadjuk a súlyt, de ne legyen utána fityegő bőr, mert akkor még 3-szor annyit el kell költeni a plastikai sebésznél. De arra nem gondoltunk, hogy ilyen gyönyörűen vissza tudnak szívódni az elernyet. Igen, na most
Ez egy nem annyira felüdítő kép az első, de a második már annál inkább. Ez a nagyon kedves hölgy, képzeljék el, hogy egy olyan különleges autoimmun betegségben szenvedett, amire gyakorlatilag 5 éve sem Magyarországon, sem külföldön nem találtak megoldást. Eléggé horribilis volt gyakorlatilag a mindennapja, mert gondolják el, hogy ez gyakorlatilag egy majdnem, hogy bőr nélkül létező lábfej, és minden lépésnél elszakadt, szétszakadt és vérzett. Tehát nem tudott normálisan lábra állni sem. És képzeljék el, hogy elkezdte fogyasztani a séket, és visszafordult az autoimmun probléma. Látják a következő képen, hogy 1 hónap alatt micsoda változás történt egy lábfejen. Tehát ezt azért raktuk be ezt a fotót, hogy nem csak csupán a fogyásról van szó, hanem arról, hogy valóban regeneráljuk a szervezetünket, és állítsuk újra helyre az egyensúlyt. És akkor látszik itt a kézen is, hogy micsoda változás van. Hát gondoljanak bele, hogy egy minden nap csak egy kés megfogása is valamit felszereteni, micsoda fájdalom lehetett. Úgyhogy erre vagyok nagyon büszke, szintén egy tündéri kolléganő, akinek szuper alakváltozása van. És akkor nézzük meg azt, hogy milyen étrendkiegészítőink vannak még, annak érdekében, hogy rendbe tudjuk tartani a tápcsatornánkat. Tehát ugye, hogyha a séket fogyasztjuk, annak nem csak a fogyása legfontosabb része, az egy mellékhatás, de nagyon jó mellékhatás és nagyon hatásos mellékhatás. De ezen kívül az a legfontosabb szerepe, hogy a megfelelő emésztést helyre tudjuk állítani. Mert hiába nyelem le én a vasszöget, hogyha nem tudom megemészteni, nem sok eredmény származik belőle. De hogyha helyre tudom a felszívódást állítani, akkor és utána még egy-két étrendkiegészítővel kontrollálom az olyan problémákat, amik fennállnak, akkor egy hihetetlen változás tud eljönni a szervezetünkbe, mert hiszen a testünknek, ha megadom azt, amire szüksége van, akkor valójában ő azt fogja produkálni, amit mi várunk tőle. Ugye? Jobban érzi magát, több energiája van, de ha kiszipolyozzuk, akkor nem fog jól működni. A Daily Protect nevű termékünknek az a neve, hogy a napi védelem magyarul. Miért fontos ez? Azért, mert a keserű és savanyú ízeket nem igazán használjuk mostanában. Nem szeretjük. Ott van az édes kóla, meg a mindenféle cukros üdítő, és ez olyan jól esik. Meg még szénsavas, és az ember úgy érzi, hogy még az emésztésén is segített, ugye? Főleg amikor visszaköszön a szénsav, akkor elégedetlen hátradől a fotelben. De sajnos ez egy nagyon nagy átverés. Mert azon kívül, hogy nagyon elrontja a gyomonyálkahártyánkat és a felszívódásunkat, sajnos sok problémát okoznak ezek. És elfordultunk a keserű gyógynövényektől, elfordultunk a savanyú ízektől. Régen ugye nagyapáink mindenhez ettek valami savanyúságot. Gyakorlatilag még néha a szalonnát is savanyú uborkából ették, mert hiszen tudták, hogy szükség van erre. De az fermentált uborka volt, nem ez az ecetes cukros lé. Most a Dairy Protect abban tud nekünk segíteni, hogy olyan keserű és savanyú ízeket kombináltunk össze, ami azon kívül, hogy beindítja az EPE és a májnak a működését megfelelően, nagyon magas C-vitamin tartalommal bír, enyhe vértisztító hatású, nagyon jó gyulladáscsökkentő, és ami fontos, hogy képes arra, hogy kivezesse a nyákokat a szervezetünkből. Ez képződhet a tüdőben, képződhet ugye a bérnyálkahártyánkban is, és hát sok esetben ez gyulladásos folyamatoknál előfordul, és egész sűrűn ez jelen van az életünkben. Vagy ha elkapunk valami nem megfelelő higiéniás helyen való étkezés után, esetleg egy valamilyen bakteriális problémát, fertőzést, akkor abban is tud segíteni, hogy ezeket a vagyis ezeket a vírusos problémákat le tudjuk győzni, hiszen egyébként az antivirális hatása miatt is használják. De ami nagyon fontos tényleg az, hogy kitisztítja a bélrendszerünket, segít abban, hogy visszainduljon a perisztartika, mert azáltal, hogy van ez a keserű és savanyú íz, egy összehúzó hatása is van. Gondoljunk csak bele, hogy belenyalunk egy grapefruitba, hogy jó beleharapunk, és keserű, vagy egy citromba, ugye már az arcunkon is látszik az eredmény, pedig nincs is előttünk a citrom. Na, ugyanezt csinálja, csak mi kapszulába rejtettük, hogy ezt odalent tegye meg, ahol igazán szükség van erre, és ezáltal a perisztartikus mozgást is nagyon szépen helyre tudja állítani. Ezen felül nagyon sok embernek van székrekedése, és hát sajnos ugye 2 csomag között rengeteg gáz fejlődik,
ezért divertikulumok alakulnak ki a bélben, amire nagyon vigyázni kell, mert a bélfal az gyakorlatilag, ha úgy vesszük, egy rétegű, nem olyan, mint a bőr. És ezért nagyon óvnunk kell azt, és figyelnünk kell rá. Következő termékünk a KER. Mit kell róla tudni? Azt, hogy rendkívül jó gyulladáscsökkentő, egyébként parazitaölő, mi azért használjuk, részben azért. Segít egyébként sok esetben a cukoranyag cserében, és nem engedi, hogy olyan óriási kitérő cukorértékek legyenek, ugye, mert a metabolikus folyamatokat gyakorlatilag helyre tudja állítani, és adott esetben ilyen megfázásos időszakban nagyon javallott ebből egy jó teát készíteni, nyugodtan szedjék ketté a kapszulát, és egy forró vízbe bele lehet tenni, és el lehet kortyolni. Sajnos parazitológiával nem nagyon foglalkozik a magyar orvostudomány, de sajnos nem csak Indiában, meg a keményebb helyeken fordul elő, hanem itt kis hazánkban is, és sajnos nagyon sűrűn, és nem vagyok benne biztos, hogy minden esetben megfelelő figyelmet fordítunk erre a problémára, pedig nem ártana. És azért használják egyébként ősidők óta, mert gyakorlatilag a petéket képes kihajtani a bélrendszerből, tehát nem úgy működik, mint egy hagyományos féregírtó, hogy a kikelt, kézzelfogható, nem odaérő dolgokat kihajtja, hanem hál' Istennek magát a szaporulatot is nagyon durván le tudja csökkenteni. Úgyhogy ezért nagyon javaslom mindenkinek a KER-t. Wisdom, bölcsességet jelent. Mit kell róla tudni? Azt, hogy többféle gomba keverékéből áll. Sitake gombát azt sokan ismerjük, kínai, japán levesekben megtalálható. Azért szeretik nagyon, mert rendkívül jó prebiotikus hatása van, nagyon jó emésztésjavító, és nyugtatja a bél és az idegrendszert. Rendkívül jó gomba. A gonodermáról nem hiszem, hogy mondanom kéne olyan túl sokat, hiszen azt már elég régóta halljuk a köztudatban, a pecsétviasz gombát, hogy az egy rendkívül jó, hihetetlen immunerősítő hatással bíró gomba. Gyakorlatilag írják be a Google keresőbe, és több ezer oldal találnak róla. Az ezüstezgő gomba az egy izgalmasabb gomba ettől, vagyis hát ritkábban hallott, amit tudni kell az ezüstezgő gombáról, hogy belülről segíti a bőrnek a táplálását. A hialuronsav termelésünkben rendkívül módon beleszól, pozitív irányból. Ráadásul képzeljék el, hogy például a helikobakter szintet is képes csökkenteni a szervezetben, ami például a gyomorfekének az egyik legfontosabb, hogy úgy mondjam, indikációja, hogyha az ott elindul, akkor valószínű, hogy hamarosan érkezik a gyomorfeké. Májték gombáról mit kell tudni? Táncoló gombának hívják Japánba, hogyha tükörfordításban fordítjuk. Azért hívják így, mert aki rendszeresen szedi, olyan jó lelki és immunállapotba kerül, hogy valójában táncot tud perdülni akár minden nap, nem pedig egy ilyen tohonya alak lesz. Nagyon sokan használják, ugye, és nagyon régóta a májtékgombát. A kedvencem külalakban a süngomba, az nagyon cuki, nagyon aranyos, de azon kívül, hogy az ember szívesen megsimogatná egy fatörzs oldalában, nagyon jó hatásfokkal bír, rengeteget tud nekünk segíteni. Kínában, dagarantterápiában elég sokat alkalmazzák őt, úgyhogy egy hihetetlenül összetett és nagyon jó gomba. Egyébként még abban is segít, hogy az úgynevezett EGF-faktor, az agyi funkciókat ellátó növekedési hormonunk, vagy növekedési faktorunk az rendkívül jól működjön, és a hormonális egyensúlyba is sokat besegít egyébként a süngomba. Chagall gombáról azt kell tudni, hogy az az orosz gyógyszerkönyvben is benne van. Erőszeretettel alkalmazták, és alkalmazzák a mai napig is. Hogyha valaki leszedi, látják, hogy egy taplószerű képződmény. Régen ezt vagy borították, vagy pedig ilyen vékony szeleteket vágtak belőle, és nagyon durva gyulladásos betegségekre és fekélyekre helyezték rá. Főzetéből még irrigátor folyadékot is készítettek, tehát egy rendkívül jó és összetett hasznosíthatóságú gombáról beszélgettünk, de minden cseppje kincs, nagyon sokat segít a sejtünk egészségi állapotának a megőrzésében. A Cordyceps synthesis, vagy vörös rovarrontó gombáról azt kell tudni, hogy szintén ódákat zengenek róla, szerintem ez régóta benn van a köztudatban, úgyhogy ezt sokan ismerik. Érdemes utána olvasni az interneten, hát
rendkívül hasznos, és ízületi problémáknál, gyulladásoknál is nagyon jól be tud segíteni az életünkbe. És hamarosan, nagyjából 3 hét múlva meg fog jelenni benne a mandulagomba is, amit egyébként külön is kiadunk. A legújabb kutatások szerint a daganatellenes hatása az nagyon magas, és egyébként meg hihetetlenül sokat segít az immunrendszerünknek, úgyhogy hamarosan belekerül ő is. Mind control. A mind controlról azt kell tudni, hogy gyakorlatilag a bakozit tartalma az, ami különleges hatást tud nekünk a szervezetünkben tenni. Van egy nagyon jó és erős gyulladás csökkentő hatása az agyunkban. Ugye tudjuk azt, hogy a kutatások kimutatták, hogy az Alzheimer és a Parkinson-kor gyakorlatilag egy elhúzódó gyulladásos folyamat az agyban, és egy cukoranyagcsere probléma. Ez 3-as típusú cukorbetegségnek kezdik el mostanában a szaksajtóban hívni, leginkább Amerikában, mert rájöttek arra, hogy ez egy nagyon súlyos gyulladásos folyamat, és egy anyagcsere zavar az agyban. Egyébként a mind control az ADHD-s tüneteket is tudja enyhíteni a leíratok szerint. Nekünk hál' Istennek már egyre több olyan csodálatos kisgyerek van a csapatban, akinek a szülei úgy voltak a termékünkkel, hogy kipróbálják és szeretnék a gyermeküket segíteni, hogyha ez lehetséges, és én vagyok a legboldogabb, hogy nagyon szép visszajelzéseket kapok, és nagyon jó állapotváltozások történnek. Most már még Erdélyből is kaptunk egy hihetetlen jó visszajelzést, amilyen nagyon hálás vagyok. Tanárnéni megkérdezte az édesanyját, hogy mit ad a gyereknek, mert gyakorlatilag nagyon megváltozott pozitív irányba a viselkedése, és hogy ezt jó lenne tudni, mert más gyerekekre is ráférne, úgyhogy nagyon örülök ezért, és nagyon boldog vagyok ez ügyben. Elnézést, belekentem némi csirit a szemembe. Vitality. A Vitality-ről azt kell tudni, hogy gyakorlatilag a vitalitás, ugye az a neve, rendkívül jó hatással van a hormon egyensúlyunkra, az endokrin rendszerünkre. Ez egy adaptogén növény, a férfiaknál tesztoszteron szint beállításban segít, a hölgyeknél meg az ösztrogén helyreállításában, tehát oda dolgozik, ahol szükség van rá. Ezen kívül segíthet a vérnyomás problémák kezelésében, a pangóvizeket szépen le tudja vezetni az emberi testről. Egyébként öregedésgátló és bőrvédő hatása miatt is nagyon szeretik, és mivel a vesét nagyon-nagyon jól támogatja és szabályozza, ugye a kínai gyógyászatban a szív az csak egy motor, a keringésért, tehát a vérnyomás és minden, ami keringés, sejtes keringés, azért a vese a felelős a kínai gyógyászatban, és nagyon sokat segít a vesének. De hasmenéses helyzetekben is javaslom őt. Van egy nagyon finom kakaónk, ami nem sima kakaó, és fel lehet vele dobni a séket. Azt kell róla tudni, hogy bio-brazil kakaóból készül, 25%-os vajtartalommal. Ezen kívül van benne süngomba, cordyceps szinthezis és ganoderma. Van benne lukuma, amit az inkák aranyának neveznek egyébként. Egy hihetetlen jó antioxidáns és rendkívül jó mikrotápanyag a szervezetünk számára. Van benne makagyökér, és van benne asvaganda is. Ezért, hogyha valaki lefekvés előtt 1-2 órával elfogyasztja, mondjuk a sékkel együtt, akkor hihetetlenül jó hatást tudunk elérni az éjszaka folyamán. Valóban mélyen jól tudunk aludni, ez fontos. Azt gondolom, hogy a REM alvás, ugye a mély alvás, a igazán pihentető alvás, az sajnos nagyon sok ember életéből hiányzik. És emiatt ugye túlságosan kihasználjuk a szervezetünket, nem tudunk mélyen aludni. Természetesen ez reggel meg fog látszani ugye a mellékvese működésen, a kortizol szintünk felugrik, ami majd aztán egy kicsit belerúg a pajzsmirigybe, meg a hasnyálmirigybe is, és akkor nem értjük, hogy hát a hormonális egyensúlyom se jó, a vércukrom is elmászott, meg egyébként minden, és ne szóljon hozzám senki, és az ember 11 óráig sárkány, pedig már 3 kávé van benne, és még mindig aludni akar. Szóval akkor érdemes ezen elgondolkozni, hogy egy picit az alvás minőségen javítani kellene. Van egy nagyon jó kávénk is, bio-arabika kávéból készül, hogy ez nagyon fontos, mert ugye ez 2000 méter plusz fölött terem igazán, a többi meg 800 méteren, és kell még permetezni bőven. Ő egy kisebb kávészem, nem annyira markás, mint a robusta,
de sokkal finomabb és egészségesebb. Sőt, egy picit még savanykás is, pontosan azért, mert nagyon magas az antioxidánt tartalma. Ebben egy ganoderma kivonat van. A ganoderma az a 14. napon a micéliumok között nagyon sok poliszaharidot őriz magában, és ez az egyik legfontosabb része gyakorlatilag a gombának bizonyos tekintetben, és ilyenkor fantasztikusan, ha ezt kinyerjük és koncentráljuk, akkor fantasztikusan jól tud együttműködni a kávéval is. Hogyha megnézik, mennyire sok csodálatos ember használja már a termékünket, bizalmat szavaztak nekünk, és hál' Istennek nagyon jó eredmények születtek, úgyhogy köszönöm nekik. És azt szeretném mondani, hogy 4 új termékünk érkezik nagyjából egy másfél héten belül. Erről kérték, hogy egy pár mondatot mondjak el önöknek. Az egyik termékünk, ahogy említettem, az a mandula gomba lesz, gyakorlatilag elérhető. Aki utána olvas és a kutatásokat megnézi, hogy milyen terápiánál alkalmazzák, akkor ő valószínű, hogy és ugyanazzal a problémával rendelkezik, akkor valószínű, hogy ő fog ebből vásárolni, mert hiszen rendkívül jó hatással lehet bizonyos degeneratív problémák esetén, de mindenkit arra kérek, hogy ne nekünk higgyen, mert mi is csak a kutatásokat tudjuk gyakorlatilag megnézni és szavatolni, hogy mindenki nézze meg, hogy mire képes ez a gomba, és hogyha úgy gondolják, hogy önöknek erre szükségük van, akkor nálunk egy nagyon jó biováltozatban meg lehet őt kapni, ami, hát a bióról nem tudom, hogy kell-e bárkinek beszéljek, óriási különbség van egy hagyományosan termesztett paradicsom, meg egy otthoni bioparadicsom között is, ugye? Úgyhogy szerintem az, hogy miért fontos nekünk az, hogy a minőség jó legyen, ezt nem is kell tovább ragozni. A bocsánat, amit tudni kell még, hogy a következő termékünk a Dandelion kivonat. A Dandelion kivonatról azt kell tudni, hogy Dandelion gyökér kivonat, bocsánat. Azt kell róla tudni, hogy a gyomor védelmében segít sokat. Rendkívül jó hatással van a hasnyálmirigyre és a májra. A kínai gyógyászatban több ezer éve használják, elég még sárgasságnál is. Egyre kell egy picit odafigyelni, hogy az epekövet képes elindítani az útján. Tehát akinek nagyon nagy darab epeköve van, nem csak epehomok, vagy esetleg kisebb, könnyen eltávolodható kövek, akkor ők nagyon óvatosan kezdjék el a szedését, jó? Ezt mindenkinek javallom. De egyébként a dandeliont azt azért is használják, mert a gyomor nyák rétegét gyönyörűen tudja regenerálni. Tehát akinek van például fekélyesedése, kisebesedett gyomorfal, vagy esetleg vékony bélszakasz, akkor sok esetben ezt a kínai orvostudomány dandelion gyökérrel szokta meggyógyítani. Nekünk ez egy kivonat, tehát ez egy sokkal töményebb verzió, úgyhogy annak negyed vagy fél kapszulát ajánlok kezdésnek. Jó, és akkor szépen, hogyha nincsen semmilyen diszkomfort érzet, akkor lehet ezt növelni, de ez egy nagyon komoly hatóanyag, és nagyon jó hatással van az emberi szervezet számára. Aztán lett egy omega-3-unk is, azt a szantinnal, ami krillolaj gyakorlatilag, krillből vonjuk ki, ugye, ha megnézzük a világban, talán ő az, aki ugye az Észak-Atlanti térségben, aki a legkevésbé szennyezettebb, és egy olyan omega-3 forrás tudunk vele biztosítani a szervezetünk számára, ami biztonságosnak mondható abszolút, és minimális szennyeződés van benne, mert azt nem lehet mondani, hogy nulla, hiszen a tengerben él, és nem tenyésztik. Ha valaki a tenyésztett változatot használja, és inkább halbőrből, meg egyéb testrészekből kivont omega-3-at szeretne fogyasztani, ott azért mindenképpen javaslom, hogy nézze meg a Spektrumon is látható fjordokban élő halakról a dokumentumfilmet, hogy sajnos ők hogy élnek. Egy magyar disznó hozzájuk képest tényleg egy 5 csillagos szálloda sok esetben, ahogy sajnos ezek a halak sebesülve és borzasztó körülmények között ugyan természetes vízben vannak nevelve, egyébként elég nagy felháborodás van már emiatt, mert sajnos most már az ivóvízüket az embereknek is kezdik ezzel tönkretenni a rengeteg antibiotikummal és táppal, illetve a rengeteg fekáliából származó ammóniával,
amivel ott nagyon lerontják a térségnek az ivóvizét is. Úgyhogy érdemes ennek utána nézni, hogy a lazac és a többi hal, ami tenyésztve van, az milyen borzalmas körülmények között élt. Hát ehhez képest egy szabadon fogott frill az ég és föld. És a következő termékünk egy fikocianin nevű összetevő, amit egyébként még zöldtea kivonattal és astaxantinnal kevertünk össze a jó felszívódás érdekében. Róla egyébként magyar videót is találnak, a Szegedi Kutatóközpont például készített egy elég izgalmas kutatást arra vonatkozóan, hogy képes a tüskefehérjét kivezetni az emberi szervezetből. Sőt, bizonyos kutatások azt mutatták, hogy képes arra, hogy a csontvelőt újraindítsa, a csontvelő működését olyan esetekben, amikor az sajnos már nem igazán működött. Úgyhogy rendkívül összetett, nagyon jó termék, és nagyjából másfél hét múlva is a polcon lesz. Tényleg egy védőbástya lehet az ember életében, hogyha abból magáévá tud tenni jó minőségben egy jó adagot, és amit tudni kell róla, hogy a miénk az elég magasan koncentrált, 15-szörös sűrítési arányával van elkészítve, és szintén bio. Úgyhogy, és jó nagy mennyiség van a kapszulában, úgyhogy javaslom mindenkinek. A termékekről én ennyit szerettem volna mondani önöknek. Nagyon örülök, hogy ezt meghallgatták, és köszönöm szépen, hogy itt voltak. Hogyha valakit esetleg egy pár